mindent üzletnek lehet nevezni, ha abba bevétel jön. A nyugdíj nem üzlet, mert azt az állam adja. Ami az emberektől folyik be közvetlen módon, közvetlenül vagy közvetlen módon, az bevétel, érted? A nyugdíj az egy szociális segély, jó? Csak hogy tiszta, világos legyen. Tehát minden üzlet, ahova bevétel folyik. A fizetésed az nem üzlet. Miért? Mert az egy helyről jön, érted? Az teljesen egy helyről jön, és gyakorlatilag a munkád értékét díjazzák. De mégis mondhatjuk úgy üzlet, mert ha nem kezeled üzletként a bevételeidet, mert mondjuk egyedül élsz, vagy ketten éltek egy családban, és akinek jövedelme van, és a kettőtök jövedelméből éltek, ha nem tekinted üzletnek, akkor nincs gazdálkodás. Tehát minden üzletnek az a lényege, hogy van egy munka, a munkáért van ellenszolgáltatás, és utána az ellenszolgáltatásból gazdálkodnak. Konkrétan gazdálkodnak, nem úgy, hogy na akkor szórjuk a pénzt, na akkor vegyünk hülyeségeket, igaz, hogy nincs rá szükség, de azért vegyük meg, érted? Költsük a pénzt. Nincs rá szükség, hogy nyaralni menjünk, mit tudom én, 2 millióért, de menjünk nyaralni 2 millióért, mert megtehetjük, miért? Na ez nem üzlet és nem gazdálkodás. Tehát mondok példát, van egy alapítvány, ahova bevételek folynak be, akár az állampolgároktól, például az adójukat fizetik abba az egyesületnek, vagy annak az egyesületnek vagy alapítványnak. Azt gondolod, hogy az alapítvány nem üzlet, de az egy üzlet, ami azt jelenti, hogy az üzletnek az a lényege, hogy minden üzlet, ahova bevétel folyik, tehát a te életedben is, ha lenne egy üzleti gondolkodásod, akkor abból a bevételből, amiből élsz, több dolgod lenne már, mint most van. Nem tudom, elég világos voltam-e? Tehát magyarul nem szartál volna el pénzeket. Bocs, hogy így fogalmaztam. Érted? Mert ugye ez a lényege az üzletnek, hogy egy üzlet akkor marad fenn, hogyha a bevételekből jól gazdálkodnak. És meg van határozva, hogy a bevételekből hogy kell gazdálkodni. Például van egy alap minden üzletnél, hogy a bevételnek a 10%-át legalább rakd félre, tehát a saját bevételeteknek is otthon minden bevételnek a 10%-át félre kellene rakni tartalékba, úgy, hogy ahhoz nem nyúlsz hozzá, minimum. Ha annál csak több, az jó, aztán semmi gond nincs. Jó, ez nem az, hogy ennyit kell félre rakni, ennél kevesebbet nem, érted? Tehát ami azt jelenti, hogy megjön a bevétel, és nem az az első, hogy kifizet számlákat, meg stb. Nem, meg a kaját, nem. Az első a tartalék. 17-ben kezdtem el mondani, 2017-ben, hogy legyen annyi tartalékod, hogy legalább 3 évet úgy túlélsz, hogy nincs egy vas bevételed se. Érted? Legalább 3 évet, tehát megnézed, hogy mennyiből élsz havonta, felszorzod 36 hónappal, és lenni kellene annyi tartalékkal, rendelkezni kellene annyi tartalékkal. 17 óta már meg is tudnád csinálni, ha 17-ben már hallgattál engem, tehát 2017-ről van szó. Szóval a lényeg az, hogy mindent üzletnek tekintünk, ahol
gazdálkodni kell a pénzzel, érted? hát ezáltal mondhatnánk a nyugdíjt is, mert ott is ha gazdálkodsz akkor üzlet, ha nem gazdálkodsz nem üzlet. Na most ehhez viszont meg kellene tanulni az üzleti szemléletet. Na azt hol tudod megtanulni? Az üzleti gondolkodást azt hol tudod megtanulni?